Magányosan állok, mint egy rég kialudt lámpa a poros, koszos betontömb tetején. S hiába egy-egy sorstárs 10 méterenként, kevesebbnek érzem magam tőlük. Talán a másnak lenni akarás tesz ugyanolyanná. Te vagy a különlegességem. A néha-néha felpislákoló, lehellegnyi fényáradat. Ez a boldogság. Ragyogtas. Nem kopog, s nem hangos. Így szűrődik be a fény. Nem hangos, nem kattog. Így bujkál az, ki fél. Nem kattog, s nem zajong. Így rejti el, ha fáj. Nem zajong, csak cammog. Marad az, ki meghalni jár. Semmi sincsen véletlen, folyts meg, csendben. S hogy mi a szép az életben? Csak mi, ketten. S bár néha félek, a fehér, rózsákkal teli rét felszívta magát vérrel, s immáron vöröses vízzel mossa őket az eső. Aztán jössz, s felragyogsz. Te vagy a gyertyám, s viaszod a vér és a szerelem elenye. Így teljes, akárhányszor kiöntöm, s halál után szélén mosolyogva állok. Futsz hozzám, és újra töltöd utolsó szívdobbanásoddal. Én értetlenül állnék a dolgok előtt. Miért éltetsz engem, hisz élhetsz, amikor a nap besüt, és te aludnál még kicsit? Örülsz, vagy zavar a reggeli világosság? Tudom, hogy fáj, de én vagyok a kés. Mintha kihúzol, nagyobb kárt okozol magadban, mintha hagysz. Hagyd, hogy benned éljek. Még ha néha meg is keserítenélek, hagyd, hogy létezzem. Amikor az utolsó fény is pislákolni kezd, véremet gyújts meg, hogy megvilágosulj, és veled együtt a világ is megnyugodjon. Majd rájössz, csak egyet ragyoghattunk.